Most gyerekek, beázott a lófasz, ezt nem férünk el. Most ez van. Most ilyen szarakodás van. Várjál, Szarrakodás. Kiveszem a fél világot a zsebemből, mert azért szeretem az ilyen nagy oldalzsebes gatyákat, mert minden szart bele lehet tenni. Így van, így van. És én bele is teszek minden szart. Ja igen, tehát beázott a próbaterem több helyen, úgyhogy most relatíve kurva kicsi helyre van nagyon-nagyon sok cucc összerakva. Leginkább középre. Igen, és alig férünk el gyakorlatilag, de értetek bármit. Ja. Ennyire ne legyek szívhez szóló. Figyelj. Vagy csak szóló. Ma én leszek a földhöz ragadt. Jó, oké. Okay. Mert telibe vert módon másnapos vagyok, nézzétek el nekem, jó? Én tegnap voltam egyébként, úgyhogy, mert izé pénteken tejfakasztó volt, és hát nem lesz baj a tejjel, maradjunk annyiba. Már megfakasztottátok? Meg. Nagyon helyes, nagyon helyes. Már mi nekem lett volna bajom, a tejet kell inni, de függetlenül az anyukának nem lehet panasza. És honnan jön a tej? Hát a tehénből. Vagy a mezőgazdasági buli voltál, vagy mi a faszom? Persze, agráregyetem. Ó, de jó. Nem, egyébként nem. Ja, csak! Nem tudtam, mire akarsz kiukadni. Mire akarnék, baszki? Jó, értem, na. Tényleg nem vagy már. Jó, most nem kell direkt visszafognod magad, na. Nem fogom. Akkor menjünk. Nem fogom fogni. Menjünk, mert kezdi sok dolgunk van, bazdmeg, és már 3 percet elbasztunk azért. Jó, de abból 2 percig kim voltam, na. Jó, akkor most már itt vagy, most már nyomjuk. Szevasztok srácok, én Jan vagyok, mellettem BB. Sziasztok! Ez pedig itt a fülelő. Szóval 1200 a dolgunk, úgyhogy neki is szaladunk kapásból. Igen. Nagyon kevés külföldi zenekar fordul meg hazánkban 2021-ben. Igen. Na most a H-Music, ugye ők csinálták, igen? A H-Music hozzá el a Sumér Pokol nevű fesztivált. Sumér Pokol, így van. És lesz rajta egy Minnyer. Egy Eluvejti, és mi lesz a harmadik? Kreátor. Ja, tényleg majdnem elfelejtettem. Hát a milléket nem lehet elfelejteni. Így van, és hát 3 különböző metal egy este, és 3 világsztár zenekar. És azért azt szegezzük le, hogy ez egy tripla headliner show, tehát mind a 3 zenekar full. Egyszerre lesz fönt. Nem. Jó, igen. Mind a 3 zenekar egyenlő hosszú teljes műsort fog játszani. Nem lesz olyan, hogy most akkor előzenekar, meg mit tudom én. Testvérjesen, meg igazságosan elosztották egymás közt a játékidőt, és mindez egyébként augusztus 17-én fog bekövetkezni a Barba Negrában, ha még esetleg ezt nem mondtuk volna. Mármint a trackben gondolom, mert azért lehet. Ott szokott inkább lehet. A nyári megmozdulás. A híradásban sima Negra volt. Negra? Nem tudom. Hát figyelj, nem. Lehet, hogy beltéri fesztivál lesz, nem? Az meleg. Hát az meleg. Hát az. Hát Sumér Pokol. Mondjuk az hát is igaz. És igaz, hát... Ez a Summer Hell, csak viccel, mondjuk a viccesek. És nem olcsó. Azt azért nem, még tegyük igen. hozzá, mert hogy elővételben 12 ezer a jegy, július 31-ig, utána igen. 13. Igen, és a helyszínen meg 15. Tehát azért az azért mondjuk bocs. Ja baszki, tengesse a lettár. Erre a végszóra jöjjön a zene. Meg, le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 l
mi a faszom, a James Earl visszavágott, ezt tudja, mit beszélni. Az a baj, hogy túl sokat idézel ebből a filmből, hogy lassan már meg se kell néznem, és tudom kívülről. Figyelj, nem kell üdvözlöm az HBO-ra, itt vagyok én neked. Hallod? Szombat hajnalban arra ébredtem, hogy üvöltök, mert ezt a vádlimatban az meg olyan görcs húzta, hogy így konkrétan úgy keltem fel, hogy majdnem hánytam, mert ugye még másnap, még részeg voltam. Ja, ja. És hallod? Tehát egy ilyen csomóban volt a vádlim. Tejet kell állatsolni. Igen. És nem feltétlenül emlékszem, hogy én mit csináltam péntek este, ami ezt előidézhette volna. Itt áll, mint a gödény. Na jó, de közben meg medencébe voltunk nyakig, tehát hogy így nagyon nem volt olyasmi, hogy így mit egy lábon ugráltam volna, vagy az ilyesmi, az hogy így... irigykedés. Ja. Irigykedés státusz. Budapestre érkezik a méhem is, már nem az enyém, hanem a norvégiai méhem. Reméltem, hogy ezt azért elsütöd. Nyilvánvalóan, hát ez kiáltsatatlan. A Northern Ritual MMXXII turné. Igen. Keretében. 2022, na. Így is lehet mondani, igen.
Igen. Keretében játszanak nálunk, ugyancsak a Barba Negrában, 20-22-04-29-én. És érdekes az előzenekar választása, mert azt a Mortis hozzák magukkal, akik jobbára Dark Ambient-ben utaznak. Egyébként. Wow. Megjegyzem zseniálisan. Én régen rengeteget hallgattam őket. Hát ilyen Dark Ambient. Jó, csak egy kereplős black metal zenekar elé berakni egy Dark Ambient-et, érted? Azért én értem. Fura lehet. Mármint nem értem, ilyen Dark Ambient-es, industriálisabb történet a Mortis. Hát figyelj, ez kicsit olyan, mint mikor az AVS csinált egy turnét a izékkel, kik azok a darembézesek? A... Nem fog eszembe... Pendulum. Nem Pendulum, magyarok. Magyar Brains. Nem Brains. Másik. Többet nem tudom. Ők is a Super Managementnél vannak, a halott pénz mellett. Cloud. Cloud 9 Plus. Így van, a Cloud 9 Plus-szal, meg a Yumo Daddy-vel. És ez volt a három fellép, hogy AVS, Cloud 9 Plus, meg Yumo Daddy. Emlékszem, így... de nekik közös daluk is volt. Hát emiatt lett egy közös daluk is. És hát kicsit ilyen érzés egyébként, hogy így teljes szögellentétes, igen, de lehet, igen, hogy lehet. Működni fog érte, működni ki fog tudja. Biztos, mert ugye, mint mondtad az előbb, a Dark Atmosphere-t bírja, igen. És annyit elárulhatunk, hogy terveink szerint a Mayhem föl fog bukkanni hamarosan nagyobb terjedelemben, ugyanis nem sokára kihoznak egy EP-t néhány dallal, ami még a 2 évvel ezelőtti Démon lemez idejéből maradt meg. 3 saját szerzemény és 4 feldolgozás lesz majd a műsor. Meg fogjuk epekedni, ha minden igaz, tehát Fekete Fém epekedő fog következni hamarosan. Igen. Nem tudom, mennyire fogjuk elkapkodni, valószínűleg nem, de... Mit szoktunk mi elkapkodni? Semmit, de érdekesnek ígérkezik. Igen. Az almás, mangós, apenta, vitamaxot a boltok polcairól el szoktuk kapkodni például, mert akkor megnézem, hogy jól van-e. Jól van. Nagyon jó. Oké. Okay. Szóval jön a méhem. Jön. Igen. Meg a vízipó. Elisten. Itt most kicsit csapongunk a dátumokban, de hogyha már death metal, mi az, hogyha már black metal, akkor Norvégia másik intézményes hordája, a Marduk is. Fú, de szép. Beveszi Európát. A kék lyukban, mai nevén már Blue Hell, de hát mi régi motorosok vagyunk, nekünk az kék lyuk. Y-nal. Lyuk. Igen? Persze. Jó. Igen, de mondd csak. Rendben van, ennyi. 2021. november 24. Blue Hell. Valkyria és a Dotsvens lesznek az előzenekarok. Lövésem nincsen. Megmondom őszintén, de már az néhány előzenekar választásából kiindul, abból sem merek biztosra lenni, hogy black metalról van szó esetünkben. Igen, bármi lehet. Bár a névből azért itt ez sejthető, meg hát a Marduk mindig is egy fokkal azért a tradicionálisabb, hagyományosabb black metalt művelte, mint a méhem, ahol voltak kikacsintások, szélsőségek felé. Ugye a méhemet szokták legvészjóslóbb hangulatú csapatnak mondani a black metal berkeiben, a Mardukot meg inkább a legpusztítóbb, legintenzívebbek közé sorolják. Tehát valószínűleg itt inkább black metal zenekarok előzenekarkodására lehet számítani. Szép. Nagyon szépen köszönöm. Hát és akkor már szerintem akkor még csapjuk ide a Nervosát. Csapjuk ide a Nervosát, meg a Warbringert, igen. Mert hogy 2022. március 28-án érkezik majd a csapat, érkeznek majd a csapatok a Barba Negrába. Igen. És ez is egy igen headlineres turné lesz, tehát mind a ketten csapatják a főműsoridőt. És az a Warfact lesz valószínűleg a Warma? Vagy az mi az? Igen, valószínűleg. Valószínűleg, ugye? Igen, nagyon úgy néz ki a cikkből. Igen. Na most őket rohadtul nem ismerjük, még egyelőre, de bennük van, hogy War, tehát hogy valószínűleg jó lesz. A Manowar is mennyire jó. Figyelj, van a Warfact, a Warbringer, meg a Nervorsa. Nervorsa, ja, de szép, gyönyörű, igen. Elnézést. Mondtam, hogy már vállalhatatlan lesz. És Warfest lesz az estének a cím. Az... Lehet. Jó, ne toljuk túl. Ne toljuk túl. Jó. Avar. Avar? Uh-huh. Az mit jelent? Hát, ami a földön van össze. Igen. Avar. Van. De túltoltad. Csak azért is túltoltad.
megkavarjad a dát. Ja igen, már csak a Samael van hátra. A micsoda? A Samael. A micsoda? A Samael. A micsoda? Jó, Samael. Mondjad akkor, mert vagy nem tudom. Samael, nem tudom. Az mi az? Svájci. Svájci. Industriális blackes, az is ilyenek szín. Fú, nem vágom. Bár igazából az ilyen minden. Aha, értem. Jó. Idén indult volna egyik leghíresebb lemezének, az idén 25 éves Passenger-nek a megemlékező turnéjára, úgymond a Samael, amelyen az egész lemezt eljátszották volna, de végül jövő évre tolódott az egész. Így a magyar buli is, így a Diabolikállal közös turné a Dürer kertet 2022. szeptember 21-én éri majd el. Az sem most van. Nem, hát de most persze. Talán nem kell posztmanedolni, úgyis kell menni. Hát mindegy. Fasz tudja, mi lesz az. Most van egy ilyen, ez olyan, mint amikor az űrhajókat indítottam az indítási ablak. Tehát aki most szeptemberig szerintem nem koncertezik, ez basszatja. Az igen, igen. Igen. Kéne koncertezni. Na mindegy. Kéne. Kéne. Ja. Megyünk a masszívabb témákra. Megbomlott a Moby Dick felállása. Norbert mentes lett a Moby Dick. Ez bocsánat, ez muszáj volt, ezt olvastam. Fúj, de rossz bazna. Ugye? Igen. Nem saját. Igen, nem tehát, én vagyok ennyire hülye. Tehát, hogy de nem. Nem részletezett okokból megvált egymástól mentes Norbert gitáros és a Moby Dick. Az utód már is megvan, milyen kurva meglepő. Kicsi Smidl Balázs, így van. Tehát így már lényegében itt egy ilyen, hogy mondjam, Fura azt mondani, hogy Bloody Roots 2.0, mert ugye a Moby Dick a sokkal előbb volt, tehát igen, igazából ez egy ilyen kis, megint időzavarba igen, kerültünk, egyébként hogy mi történik. Én is pont ezt akartam mondani, csak pont azért nem mondtam, meg Jeci hülyén veszik. Á, igen, magát. Azért, teljesen fura a sztori. Mindegy, egyébként az elmúlt pár koncerten nem úgyis Balázs helyettesítette a Norbit, tehát nagyon váratlanul nem érte azokat ez a hír, akik követik a zenekar így körüli történéseket. Ja, hát igazából... Én azért kicsit sajnálom, mert azért a Menti jó volt, na. Igen. Valljuk be, hogy ő jó igen, volt. Igen. De hát tartsuk tiszteletben a zenekar döntését, persze, és az okokkal, ha betalálgassunk, az, hogy van a Hungarika a Norbinak, és hogy ennek mennyi hatása van, azt ne firtassuk, azt engedjük el. Így van. Tény, most már apa és fia zenekar lett a Bloody Roots, Moby Dick. Igen. Moby Roots, vagy? Mo az. Bloody Dick. Már az már. Az egy kicsit más, nem? Az már ilyen kiöregedett ex-pornos, tehát egy... Figyelj! Kélapó itt van. Aztán... Az. Aztán Bloody Dick. Aztán... És ha már gitáros váltások... Akkor a Beneath the Void című zenekar is gitárost váltott, akik ugye régebben Kill With Hate néven hasítottak, és nemrég jelentettek meg egyébként egy eléggé masszív lemezt, én hallottam, mert valaki nagyon ajánlgatta, és én meghallgattam. Hát masszív. Na, tehát, hogy továbbra is azt csinálják az urak, amihez kurván értenek, nagyon gyorsan, nagyon kéz- és lábtörő dolgokat művelnek. Igen. Csak az úgyhogy... éneket nem tudom nagyon megemészteni, úgyhogy ezért nem is fogunk erről nagyon beszélni. Igen, ezért maradt ki az Into Oblivion lemez. Így ezért van. Nem beszéltünk végül róla. És Szokán Tibi lett az utód. Így van, aki a Symmetry of the Void című zenekar. A Voidból átment azért a mondom, Voidba. Tehát igazából hogy... a zenekar nevével nagyon nagy fennakadások nem lesznek. Igen. Igen. És ő is egyébként elég jól gitározik. Én voltam Symmetry of the Void-on is, úgyhogy szerintem ott se lesz probléma. Sem a beilleszkedéssel, sem a tudással. Úgyhogy hajrá a zenekarnak. Hát igazából fél éve próbálnak vele körülbelül, tehát... Akkor meg főleg. Egész biztos, hogy a nyári koncerteken, ahol már Tibivel lesz látható a zenekar, oda fognak baszni. Szép. Phil Collins nem tagja többé a Lotus Eaternek.
És hogy tovább menjünk ezen az úton, van ahonnan nem csak egy ember lép ki, hanem oszlik is az egész zenekar. Például a szerint, a jelek szerint igen. Igen, például a skót Lotus Eater, akik azzal hívták fel magukra a figyelmet nemrég, egy pár hete, hogy Oliver Sykes-szal, igen, csináltak egy egészen baszó nótát, ahol rávették ugye az Olit, hogy kicsit kajabáljon végre újra. És VSS-nek is bejött annó ugye a Silent Speaks-nél. Így van. És ne, két hét, tehát nem sokára most jelent volna meg a debütáló lemeze, igen, a zenekarnak. Igen. És ehhez hát képest, igen, és ehhez képest meg egyik este csak kiírták, hogy Paul Collins az énekes már nem tagja a zenekarnak. És hát ennek a hátterében az énekesnek a nőkkel való bánásmódja, és az ezt gyűjtő Twitter fiók állhatnak, mindenféle pletykák és hírek szerint. Hát na, csúnya dolgokat művelt, ha amennyiben ez valóban igaz. Nem kizárható, de simán el tudom képzelni a mai világban, amikor már ez lényegében ugyanolyan módja annak, hogy tönkretégy valakit, mint amikor, hogyha az 50-es években rámondtad valakire Amerikában, teszem azt, hogy kommunista szimpatizáns, azzal tönkre lehetett tenni a karrierjét. Ugyanúgy manapság azzal lehet tönkretenni karriereket, hogyha előbukkansz a múltból, és kijelented, hogy 10 évvel korábban vele fújtalankodott egy ismert ember. Igen. És akkor hú, meg ha meg mindenki elalélgat, aztán karrierek hullanak a porba. Itt nem tudjuk, hogy mi a helyzet. Az tény, hogy a Lotus Eater azért ilyen szempontból, tehát nem az első eset velük kapcsolatban, ez ugyanis tavaly, az akkori, jól emlékszem, a gitáros meg a basszusgitárost érték hasonló vádak, és akkor határozta el a dobos Cameron Humphrey, kipucolja úgymond a káros elemeket a zenekarban, és új alapokra helyezi azt. Így került a képbe az új gitáros Aidan Cooper és Paul Collins. Utóbbi most kihullott, mert úgy látszik, hogy káros elem helyére káros elem került. Így van. Egyelőre még sem ők, sem a kiadó, a Hopeless Records nem adtak ki nyilatkozatot az esettel kapcsolatban. Az viszont biztos, hogy a social médiáról törölve lett az összes elérhetőségük, úgyhogy ez már azért így eléggé sárga villogó. Igen. Vagy piros. Igen. Tehát ez... Pedig ez a BMTH featuring, de rendesen bepörgethette volna őket, mert igen, az oda tényleg nem lett rossz, viszont így meg nem tudom, hogy van-e még innen fölfelé nekik. Szerintem nincs. Szerintem ez itt ennyi volt. Kasza? Kapa kasza, ja. Megkapta a szerencsekereket, hallottad? A Kasza Tibi fogja vezetni a szerencsekereket. Igen. Nem is értem, miért kell új szerencsekerék, de hát... Nem is értem, miért kell a Kasza Tibi. Kassa Tibinek mindig kell egy műsor a TV2-re, nem tudom, hogy miért. Tehát, hogy ő olyan, mint a Balázs az RTL klubnál, hogy egy műsor azért így mindig fut. Tehát csak vállalhatatlanom. Hát most ez egy másik kérdés, nem? Uh-huh. És azt mondod, hogy vállalhatatlan, azt mondod. Kassa Tibi. Jó, hát ez ilyen. Blake Hardman. Azért egyébként az is egy pornós név, igen. Lance Hardwood, kemény fa, szilárd. És hogyha már itt tartunk, akkor a Counterparts zenekarnak a gitáros, a Blake Hardman is bejelentette, hogy többé nem tagja a zenekarnak, ami igazából azért eléggé nagy para, mert hogy ő azért elég jó gitárdallamokat hozott az utóbbi lemezekre, és elég jó dalokat írt a srácoknak, úgyhogy ott is egy elég nagy kérdés, hogy aztán mi lesz ezután. Mert én az utolsó lemezt azt eléggé nagyon-nagyon szerettem, és nem kismértékben az ő munkássága miatt. És azt mondta egyébként Hardman, hogy van még pár dala a fiókban, amiket majd fel fog venni, és a közönség elé fogja őket tárni, amennyiben bárki kíváncsi rá. Én például rohadtul kíváncsi vagyok rá. Úgyhogy várom, és eléggé sajnálom, mert szerintem a Counterparts egy olyan zenekar volt, akik eléggé exponenciálisan törtek felfelé, igen, és ki tudja, hogy hol lehetett volna a határ, úgyhogy egy ilyen gitáros találni a helyére, az nem lesz egyszerű, na. Igen, amikor egy ilyen alapember hullik ki, akkor mindig fölmerül a hogyan tovább kérdése, meg a pótlásé. Hát a legjobbakat a Counterpartsnak, nem lesz egyszerű dolguk, azt kell mondani. Így van. És hogy még tovább menjünk a
távozó zenészek sorában. Egészen friss hír, tegnap látott napvilágot, hogy ott hagyja a Steel Panther-t Lexi Fox, basszusgitáros. Ami azért egy eléggé pornós név, valljuk be. Pornós nevek, szarásig egyébként, csak ez női oldalról inkább. Igen. Na mindegy, tehát alapító volt a srác, egyébként Travis Haley-nek hívják, és hát ismerjük a csapat humorát mindannyian, szerintem tisztában vagyunk vele, hogy mennyire kell komolyan venni a srácokat. A hivatalos kommunikében az áll, hogy Fox kutyakozmetikát nyitott, hogy így keresse meg a pénzt a botox kezeléseire, és annyira megszerette a kutyák trimmelését, annyira szeret ezzel foglalkozni, nem akar visszatérni a társaihoz. 2018-ban egyébként már egy rövid időre kiszállt ezen a karból, illetve távol maradt egy turnétól, akkor azt kommunikálták, hogy szexel vonóra ment, de hát nem tudom, tehát igazából... Ők azok a zenekar, ez az image része a Steel Panther-nél. Igen, tehát náluk, amit kérdeznek, azt is azért így meg kell bizonyosodni róla, hogy persze, valóban igaz, mert... Persze. Pedig bulit hatalmasat tudnak csinálni. Az tény, és való. Ne vitassuk el tőlük. Így van. De én sosem éltem. Nem, én sem. Ezt a 80-as évek glam metal korszakát sem éltem, abszolút, meg magát a Steel Panther-t sem. Jó, szana szét. Részegeskedve volt, hogy elkuncoráztunk egy-két klipjükön, nagyon de... Nagyon vicces a Glory Hole, meg minden, igen. De... Mindig egyébként az szokott lenni, hogy itt a dobos kolléga, itt aki a hátul a cucc, ő mindig mondja, hogy a Steel Panther-en mekkora húzása van, tu-ta. És akkor tudod, így meghallgatok egy Like Moth to Flames-et, és akkor na, annak van húzása. Tehát az képest, Steel Panther az egy játékzenekar, de ettől függetlenül elismerem, hogy amit csináltak, azt jól csinálták. Tehát viccesek akartak lenni, és azok voltak, és ennyi. Tehát, hogy ez meg jó. Igen, tehát komoly hozzáadott zenei értéket ott ne keressünk, ott a buli, a szórakozás van a porondon. Ennyi. És ezt hozzák is. Így van. Korábban lobhámsejtes karciómát diagnosztizáltak Tom Huntingnál, az Exodus dobosánál, és emiatt ki kellett venni egy gyomrát. Azért az nem lósz. Az nem. Szaknyelven gasztrektómiát hajtottak végre rajta, ráadásul sikeresen múlt hét hétfőn. Nagyon szurkolunk Tom Hunting, nem tudom még mindig, hogy a zenélés hogyan lehetséges gyomor nélkül, mert ugye nyilván valami egészen spéci, szigorú diéta, meg ez egy vonat volt. Nagyon jó. Elnézést. Meg abszolút, tehát spéci körülmények, meg feltételek mellett lehet teljes életet élni gyomor nélkül. Hogy a zenélést mennyit befolyásolja ez, azt nem tudjuk, de ez biztos, hogy 7 év után idén nyáron érkezik, mert az Exodus-i új lemeze a Persona Non Grata. Hát inkább az év második felében. Tehát, igen. Hogy... Igen. Hát valamikor most Ja. Kíváncsiak leszünk arra is azért mindenképpen. És hogy a koncerteken kihelyettesíti majd, ha lesznek. Így van. Lehet, hogy fölhívják a régi ismerős Paul Bostakot, aki már a BRL összes trashbandáját végütögette. Figyeljél már, hogy éppen ráérsz, akkor így... Ha nem helyettesítesz sehol, akkor... Foglalkoztatnánk mindenesetre egyébként gyors és minél gyorsabb és minél teljesebb gyógyulást kívánunk Tom Huntingnak. Hatalmas harcos, ahogy Gary Holt is nevezte Instagram bejegyzésében. Mered vagyunk, Tom. Gyógyuljál, jobbuljál. Így van. Tavaly már két Uriah Heep legenda haláláról kellett beszámolnunk, ugye Lee Kerslake-éről és Ken Hensley-éről. Most pedig az énekes John Lawton csatlakozott sajnos hozzájuk, aki 74 éves korábban hunyt el. Elég váratlan és egyelőre titokzatos módon, tehát nem volt betegsége, amiről tudhatnánk, tehát nem tudjuk, hogy mi okozta aláhírét, amit én, hogy 74 éves korában elhunyt John Lawton, a 70-es évek végi Uriah Heep frontembere. Igen. Hát már lassan ott fönn is összeáll egy Uriah Heep, az meg is. Igen. Szinte minden hangszerről van már ott valaki. Hát, ja. Meg a Cinderellából is, hogyha már halálhírek, akkor csavarjuk le. Így van. Sőt, a Cinderella egyébként mindjárt két embert is vesztett. Ugyanis először 58 éves korában Jeff LeBar gitáros
hunyt el. Itt se tudni konkrét részleteket, de régóta komoly alkohol problémákkal küzdött a zenész, tehát azért... Igen. Lehet, hogy ebben igen, igen. van valami. Igen. Tom Keifer énekes gitárosa a Cinderella-nak többször befizette el Manóra is, de mégsem sikerült Labárnak Józannak maradnia. Úgyhogy itt egy sajnálatos, igen. De nem. Akit a Rock and Roll életforma magával ragad, az nem feltétlenül tud kijönni belőle. Így van. Ki lehet, persze. Föl lehet fogni azt, hogy zenészként mi áll még előtted, meg bele is lehet merülni. Így van. És hát, Gary Corbett. Billentyűs, igen. Ha már itt tartunk, akkor őt is említsük meg, hogy július 15-én tüdőrákban elhunyt. Igen, ő sosem volt tagja ugye a Cinderella-nak, csak Session is turné muzsikusként vett részt, illetve segített ki náluk is, a Kissnél is, Lou Grahamnél például. itt lehet tudni a halál okát, itt tüdőrákról. Igen. Van szó. És egy nappal Jeff Labar után. Ezek eléggé. Igen. Eléggé súlyos idők. Igen, de komolyan nem tudom már, hogy mi van. Megint. Ez az év eddig elég csendes volt ilyen szempontból. És most az elmúlt időben úgy csúnya szóval élve belehúztak. Hullanak. Zenész halálok terén a... Mindig mondjuk, hogy legyen itt vége valahol, de hát... Az a baj, hogy sose lesz. Igen. Mert az idő... sajnos az idő vasfoga az mindenkit megőröl. Igen. Egy idő után, és... Ja. Hát nyugodjanak békében. Nyugodjanak. Jöjjön akkor a plusz-minusz rovatunk, amelyben elsőként szerintem én hoztam neked egy pluszt. A szükséges pluszt. Igen. Hogy maradjunk hát, a témánál első körben. Igen, hát Mark Hoppus jelentett be több dolgot is a limfómájáról. Első körön azt, hogy 4A stádiumú limfómával küzd, másodszorban viszont azt, hogy jó esélyei vannak. Igen. Hogy túlélje ezt az egészet, ráadásul a családjában édesanyja, ha jól emlékszem, akkor ő már átesett egy hasonló gyógyuláson. Így van. Úgyhogy hoppuszak is nagyon. Úgyhogy iszonyatosan vele vagyunk, mert tényleg, hogyha... De az a baj, hogy ő tényleg egy olyan ikon a kis fiatal koromból, mint a Chester volt. Uh-huh. És az azért fájna, nagyon fájna, hogyha ő nem. Úgyhogy muszáj. Meg még egy jobb linklemezt kell csinálnia. Uh-huh. Tehát ez egy jót. Nem úgy, mint tavaly. Tavaly előtt is. Nem is volt az olyan rossz, de... De jó sem. Igen. Ja. A másik pluszt azt majd a végén mondjuk, szerintem ne offoljunk most még. Igen. Amíg van témába vágó történet, úgyhogy nyergeljünk át a mínusz történetekre, ahol... És nagyon cukik vagytok egyébként. Te veled mi van? Én kérlek szépen. Jaj, köszönöm szépen. A pityelegni kül akkor. De jó vagy. Tudom. De jó vagy. Szóval, hogy az van, hogy bejelentette a Bury Tomorrow, hogy Jason Cameron gitáros, tiszta énekes, alapító tag kiszáll a zenekarból. És hát ez engem nagyon-nagyon szíven ütött, bár azt iratkozták ugye a srácok, hogy már ez egy ideje formálódott, és hogy nem mind az öten egy irányba tekintettek, és ez rányomta a bélyegét akár a közös munkára is. Hát én ezt nagyon-nagyon sajnálom, tehát hogy én azt mondtam, hogy lehet, hogy ezután én nem is nagyon akarnék menni Bury Tomorrow koncertre, mert ennek a csávónak olyan hangja van, hogy még egy ilyet nem fognak találni. Ugye nyilvánvaló, hogy a zenekar töretlenül menni akar tovább, de ez nem is olyan meglepő, mert gyakorlatilag még mindig egy felfelé ívelő karriert tudhatnak magukénak, pedig gyakorlatilag már 2009-es az első lemez. És uh-huh. Azóta folyamatosan egyre csak följebb és följebb. Igen. Masszív kontinuitással haladnak előre és fejlődnek. És hogy ezután mi lesz, hát el nem tudom ki. Tényleg nem tudom elképzelni.
És ugye jöttek volna az August Burns Reddel jövő év végén, kettő estére is, ráadásul egymás után. Hát nem tudom. Nem tudom, mi lesz. Tényleg, nagyon várom a bejelentést, hogy, hogy mi lesz, és főleg várom azt, hogy mutassanak belőle bármit, hogy az új csávó mit tud, mert... De ilyet nem fog tudni. Tehát ez 100%, hogy ilyet nem fog tudni egyszerűen. Persze, ott kell egy olyan, olyan kivételes dallamérzékkel volt megáldva, ami kvázi pótolhatatlanná teszi ezen a karban. És nem akarok spoilert lelőni, meg névemlítése nélkül, de az elkövetkező kettő hétben lesz majd szó a csatornán is egy olyan zenekarnak az új lemezéről, amelynél ugyancsak tiszta énekest cseréltek, és az nagyon hallatszik is lefelé irányba a produkción. De tudod, miről van szó szerintem. Majd megfogjátok. Ki fogjuk emelni mindenképpen, tehát így van. Üvölt a különbség, nem kér kommentár, de azért mi majd kiemeljük. És nem vár túl fényes jövő tényleg a Burrito Barróra, hogyha ők is egy hasonló kvalitású arcot találnak, vagy esetleg, ne adj Isten, ott is meg akarják oldani házon belül. Á, de ez nem. Biztos, hogy nem. Tehát, hogy ott, de nem az, Angliában... Lehívják a Johnny Craig-et. Beszarsz egyébként, de én azt mondtam, hogy ha őt esetleg beinvitálják, akkor hajlandó vagyok. Akkor, de hogy amúgy nem tudom, tényleg. Biztos, hogy vannak nagyon tehetséges énekesek, de az ő hangja különleges, ennyi. Uh-huh. Tehát azt nem, különlegességet nem tudsz szerezni máshonnan. Tehát az vagy van, vagy nincs, és így... Na mindegy, tehát nagyon cukik vagytok egyébként, tehát hogy nagyon, nagyon sokan elküldtétek ezt, hogy kilépett a Jason. És sokat ugye... jelenteti annak a támogatást. Nem, egyébként tök jó, hogy a így gondoltok ránk. És, igen, köszönöm. És az a jó, hogy általában egy nagyon rossz szópoén azért felvidítja az ember, de hogy a Jason Kamerov. Ugye, ezt a HMC csoportba valaki odaírta, és még ezt se tudod felvidítani. Pedig ez van olyan szar, hogy felvidítson, de valahogy nem. Ezt meg én is átküldtem jobbnak, és azt mondta, nem segít. Mondom, akkor tényleg nagy a baj. Sajt, kicsit olyan ez, mintha a Tyler kiszállna a 21 Pilotsból, hogy így, de akkor utána mi van? Igen. Nincs semmi. Igen. Tehát, hogy így... Pedig a másik négy ember is 100%-on kurva jó a saját hangszerén. Én ezt nem vitatom. Csak olyan ez, mint mikor a Douglas Robinson kiszállt a Night Versus-ből. És akkor a három zseni is három zseni, de az nem négy. Tehát, hogy igen. Tehát ez itt ennyi. Akkor kifagy a kajánvors, és nem tudsz tenni a kajába, mert nem tudod beszerezni. Ilyen. Kicsit olyan. Úgyhogy az én szívem az nagyon sajog a Burrito Moro miatt. Nagyon boldog vagyok, hogy a magyarországi koncertjeiknek a 95%-án ott voltam. Egyedül az izén nem voltam ott, szerintem 2012-ben, vagy mikor a Dürer kisterembe voltak, és ott nem voltam, de utána szerintem az összesen ott voltam. Maradnak az emlékek meg a lemezek, na. Ja. De menjünk tovább. Menjünk tovább. Az a biztos. Menjünk tovább egy negatív turnélemondás miatt, és ez azért került a plusz-minusz rovat negatív részébe, mert az ismét emelkedő európai Covid számok miatt mondták le a turnét a zenekarok. Ez az Exorder, Gamma Bomb, Evil Invaders, Chronosphere turné volt, amiről mi is beszámoltunk pár frisselővel ezelőtt. Ha minden igaz. Igen. Október 1-én a Barba Negrában lett volna a bál, de csak volna, mert már nem lesz. Igen. Igen. Pár mondatban emlékezzünk meg arról a fickóról is, aki egyébként egy ártatlan beszélgetés. Nem, tényleg csak annyiba, hogy egy ártatlan beszélgetés közepén letiltotta a zenemi oldalán egy fickó. Igen? Aha, én csak azt... Hát nem volt igazából semmi, csak... káromkodás stílusunkat kifogásolta. Aztán, amikor erről beszélgetni kezdtünk tök normál hangnemben, akkor fogta magát és letiltott. Neki csak annyit. Kiröhögnélek, csivém, csak kurvára fáj a torkom, és nem akarom megerőltetni. Nem! Én ott tudod, mit nem És én ennyivel lezárom. Én már nem foglalkozom vele.
Én tudod, mit nem értettem? Hogy tehát drogos gettó szökevényeket nem értettem? Igen, tehát, hogy nem tetszik neki, hogy káromkodunk, oké, írja le, hogy nem tetszik a nyelvezet. Teljesen egyet értek vele. De neki a Facebookon szabad, tudod? Hát az de az, hogy ránézésre két embert ledrogos gettó szökevényezel. Tehát én elhiszem azt, hogyha nem ért egyet velünk, oké. Ha nem tetszik neki a stílusunk, oké. De az, hogy amikor átmegy personálisba és személyesen sérteget, csak azért, mert ő ránk nézett, hát menjünk már a faszomba, jó, tényleg. Figyelj, de nyilván csak azért hoztuk fel az egészet, hogy ide fölrakhassuk az MMI kibeszélőt. Ja, igen, hogy néha kurva jó. Mert kurva jó lett a második eljövetel, és nézzétek meg a kibeszélőt, ugye, hogy nem is káromkodunk annyit. De nem, erre én a Kovács Krisztiántól, ha ilyen lett az élet, és csúnyán néznek rám, akkor én csúnyán is beszélek. Tehát, hogy ez itt pont ennyi. Igen. Igen. Vagy ugye az azért káromkodom annyit, mert bazd meg. Tehát, igen. Ezeket tudnánk így még idehozni, igen, gyakorlatilag. Doktor úr, van egy problémám, nagyon hamar fölidegesedem. Na és miért? Miért a faszopó? Ja, igen. Ja, és ugyebár jövök, hogy nem úgy éval, vagy igen, nem, neked kell úgy érzni? Nem, nekem kell úgy érzni. Nem tudom, melyiknek kell úgy érzni, mert válasz jött a Canon Sleep. Nagyon szépen köszönjük Canon Sleep énekesétől, jött válasz a melyik volt a refrén című kérdésre. Hogy nem volt refrén. Nem volt refrén, de a dal elején lévő ének téma jön vissza a végén, tehát azt lehet refrénnek tekinteni. Igen. Tehát az igazság megint félúton van. Akkor nincs te ugye, bazd. Kettő, egyszer. Na ugye. Na ennyi. Oké. Ennyi. És a másik az, ami még a pozitív rovatba kívánkozik, a plusz-minuszba, mielőtt átcsúszunk a pletyi rovatba. Igen. Hogy jönnek a fanártok, és az kurva nagyon jó. Nagyon jó. Alexa is, meg a Máté is olyat küldött, hogy beestem az asztal alá. Nagyon köszönjük. Sírtunk a röhögéstől. Igen, és amikor annó láttuk, hogy mit tudom én, hogy csinálnak a VR-ból, vagy csinálnak. Igen. Zsozzi atyából, ez egy tök jó leső érzé, de hogy belőlünk valaha ilyen lesz, azt nem gondoltuk volna, és lett, és ez kurva jó. Nagyon jó lesik, nagyon virul a fejünket. Iszonyatosan köszönjük, én meg is emelem a kalapomat nektek. Nekem meg nincs. Mert te bunkó vagy azért. Na, és akkor, az már meg. Na, és akkor, amit két hete akartál, csak elsiklottunk fölötte. Ja igen, még a plusz előtt. Én akkor elfelejtettem, igen, most meg már vége is az EB-nek, a magyar válogatottnak egy akkora hatalmas gratulációt és respektációt. Tessék innen, így. De tényleg, jöhetnek a károgók, bazd meg, a tesiből fölmentettek, hogy hát de nem is nyertünk, bazd meg, szereztünk két pontot, hát nem, ki, hát... Utolsó helyen mestünk ki, minek kéne örülni? Csak úgy tájékoztatásul. Kvázi inasba raktuk a legutóbbi a regnáló világbajnokot, és a két, az egyel az előtti világbajnokot. Igen. Plusz hősiesen bekkeltünk 80 percig a regnáló Európa bajnok ellen, ahol a 83. percben megszereztük a vezetést, amit les nem miatt nem adtak meg, és 2 percen azután kaptunk egy olyan gólt, ami két emberen pattan meg. Mutasson már nekem bárki a világon egy olyan csapatot, amelyik ettől outsiderként nem omlik össze. Nincs ilyen, bazd meg. Én meg tök megértem azt a hármast. Igen. Összeomlottak, van ilyen. Fölálltak, és nekem ez az EB bőven megért, és nagyon köszönöm ennek a 26 embernek, plusz a Márko Rosszinak, maximál respekt, grácie, senyor, hogy a francia meccs 60. percében azt láthattam egy Kylian Mbappé arcán, a német meccs 65. percében egy kispad mellett rémülten gesztikuláló Thomas Müller arcán, azt láthattam, hogy mi a ferde fasz van? Nem erre készültünk, erről nem volt szó! Igen. Ezeken csak át kéne gyalogolni, és igen, nem megy! Igen, tehát amikor az első félidőben láttam, hogy Mbappékot összeröhögcsének, tudod, nem vagy, bemegy a következő. Igen. 60. perc, amikor már görcsösen nem értik, hogy mi a ferde fasz van, és akkor a nettó rémületet látom egy Kylian Mbappé arcán a magyar válogatott ellen. Igen, nem. Ha nekem valaki ezt mondja, a torna előtt, hogy ez be fog következni, és nem csomagol össze minket mind a három válogatott egy négyessel,
akkor kérdés nélkül aláírom. És ez a csapat minden tiszteletet megérdemel. A károgókkal ne foglalkozzatok, vagy leragadtak a 60-as évekbe, vagy az életben nem láttak egy labdarúgó mérkőzésre. A Szalai Ádám meg egy külön szint. Aki nem érti, hogy a Szalai Ádám miért jó, az kezdjen el futballmenedzserezni, és nézzen utána, hogy mi a különbség egy célember bazd meg egy lesipuskás poacher játéstílusa között, és hogy a magyar válogatottban melyik miért kell és miért jó, aztán beszélgetünk. Vagy esetleg próbálja megérteni, hogy a Szalai Ádámba miért bízik 10 éve az összes Bundesliga edzője. Így. Aztán beszélgetünk, hogy miért egy alapember, oké, középcsapatokban, de alapember. Nem a legtechnikásabb gyerek, de ami szívét kiteszi a pályán ez az ember. Annyira tisztelem és borzasztó. Nagyon. A németek ellenfejed gólya meg világklasszis munka volt, bazd meg. És annyira, annál méltóságosabban nagyon nem kevés igen. ember mutatott a történelem során. Egy ekkora kibaszott nagy fakoffot a kritizálóknak, hogy lesztek buzik. És megérdemeltétek, kritizálók. Méltóság teljesen fölmutatta Szalai Ádám a középső ujját. És aztán kijelentette, hogy nem foglalkozik ezekkel, ő minden meccsen 100 évet akar adni. Pont. Na ez a sportember. Respekt Szalai Ádám, respekt magyar válogatott, respekt Márko Rosszi. Köszönjük szépen ezt az élményt megint. És most jön a pletyiró. Csak! Mert hogy? Várjál, most nem csak céltalan csöcserészés folyik, most van apropója is, ugyanis az I Hate God nevezetű New Orleans-i Stoner Sludge szörnyetegnek az őszi turné hazai állomásán szeptember 11-én Stormy Daniels lesz a merchpultos hölgy. Aki nem tudja, ki ez a Stormy Daniels, a Pornhub, UGs, ezeken az oldalakon nagyon megtalálja a művésznő munkásságát. Tessék rápillantani. Egyébként állítólag viszonya volt Mr. Trumppal is. Igen, de, ezt hallottam én is. Ezt most ugorjuk át. Ne nyissuk meg, igen. Ne nyissuk ezt meg. A lényeg az, hogy én ott vennék mörcsöt. Ja, és... igen, és ugye a nuszkullos csávok úgy írták ki ezt, hogy mörcsöcsös. Ugye? Igen. És minket szapulnak bazd meg mindig a hülye szópoénjaink miatt. Na ennyi. Csókolom, köszönöm. Tehát ennyi. Csöcsmörcs. Igen. Ja. De a művésznő a saját mörcsét is árulja, mert hogy használ bugyék, mit tudom én. A testé, az is jó. Strap-onok oda, lógnak a sátor felső keretén a strap-onok meg ilyen vibrátor, mit tudom én. Kérnék egy XL-es pólót, meg egy kézi munkát. Gyönyörű. Ja. De azért az milyen szép, tehát mintha tankcsapda kivonulna Michelle-vágyból. Hát azért... Én amúgy életemben nem vennék tankcsapdás mörcsöt, de azért csak oda mennék, hogy csókolom művésznő, egy aláírást. Ja, hogy egy alettavósra lenne a mörcsös a izének. De képzeld a Stormy Daniels, hogy ezt a melltartót a Kuriát Csöcsön 13 forgatásán viseltem, kikiáltás jár $300. Igen, gyönyörű, Kuriát Csöcsön 13. Igen. Hát most nem tudom, van-e olyan, csak mondtam valamit. Én elfogadtam. Nagyon örülök neki. Hitelesen kell mondani, és akkor ennyi. Én abszolút hiteles vagyok. Haladjunk igen, tovább. Igen. Egy basszus gitár fejformából arra következtetnek, érzem azért az kurva jellegzetes basszus gitárja van Steve DiGiorgio-nak, de arra lehet következtetni egy elejtett fotóból, hogy bizony ő az, aki a kiakorbólított Dave Jr. Ellefson bőgősságait feltolta ismételten. Ugye nem kell bemutatni Steve DiGiorgio-t, Testament, meg még kismillió csapat volt, basszusgitárosa, Death Control Denied, ugye Soemben is játszott, így. Ice Dirt, Obituary, meg még kismillió más csapat bőgőse, igen, mindenhol is játszott. Jó, hát jó bőgős találni nem egyszerű azért, igen, az igen, hajt, igen, de hát DiGiorgio egy híresen keresett session figurája a metalé. Tehát igazából tényleg igaz az, hogyha egy picit is extrém vonalon vagy, és basszusgitárosra van szükség a stúdióba, hívj fel Steve DiGiorgio-t. Ennyi. A turnén elvileg már más fog majd kisegíteni, de a lemezt minden bizonnyal Steve DiGiorgio fogja föl, bőgőzte föl újra, és ha ez igaz, akkor a legkevésbé sem kell aggódnunk a mély témák miatt, mert azokkal egy fiagond nem lehet innentől kezdve. És hát akkor már kössük rá a végére. Kössük rá a végére.
Hogy ez, bazmeg? Ez csodálatos, bazmeg. Hogy egy édesanya, egy metálrajongó édesanya úgy nevezte el a gyerekeket, hogy Metallica, Slayer és Pantera. Igen. Tehát, hogy múltkor kérdeztem egy ismerősömet, hogy de miért Lorándnak nevezte el a gyermekét, hogy én azt hittem, hogy ennek van valami háttérsztoria. Azt mondja, nem csak annyi, hogy ha kimegyek a játszótérre vele, és azt mondom, hogy Bence, gyere ide, akkor 17-en ott lesznek. Ha igen, azt mondod Lóránt, akkor csak max 2-en. Na most figyelj! De Ubulnak is nevezheted, mert úgyis csak ő fog oda rohadni, meg az még hülyén is hangzik. Meg, elnézést az Ubuloktól. Meg Bennettnek is, mert abból csak három van az ország. Miért nem lett anya, csak egy van. Igen, tudjuk. Na de most... Blitzer a tosz, mert az már kis halt. Igen. Ilyen kis háddal, imádom. De most tényleg, tehát Új-Zélandon anyuka azt mondja a játszótér, hogy Metallica, Pantera, Slayer, haza! Azért... Metallica, Pantera, Slayer! Nem, de Pokémonok, téged választva! Igen. Miért, nem tudom. Hogy működne ez nálunk? Depresszió, bipoláris, téveszme, katéter, gyertek enni! Aljas kúszóba! Ja. Az. Hatóságilag tilos, gyere! Lazarus, gyere! Kész a zené! De nem, csak ez olyan... Tehát értem én azt, hogy most ez poén meg hírérték, meg értem, hogy anyuka nagyon szereti. De ha most a gyerekek, érted, technohuszárok lesznek. Igen. Például, és a... Vagy két iperi rajongók, érted. És felszólítják őket az iskolába, hogy Lakatos Pantera, gyere már kifelelni, akkor lehet, hogy azt mondja, hogy... Jó van, jó van. Tehát érted? Jó napot! Kovács Ród vagyok, az álláshirdetésre jelentkezik! Igen! Nagyon fura lenne, értem. Nem tudom. Balog tankcsapda. De nem, az Alvin még az mókás lenne. Tehát egy kis Alvin. Alvin és a mókás. A mókások, szép. Jó napot, Tótkon falusi depresszió vagyok. Igen. De várjál, és ehhez még vedd hozzá, ugye, hogy mostani trend az ugye, hogy fölveszi anyuka apuka nevét is. Igen. Szűcs Kovács. Szűcs Kovács depresszió. Szűcs Kovács subscribe. De én tudod, mit nem értek ebbe? Hogyha mondjuk te már Szűcs Kovács vagy, és összejössz egy kis bajor Adéllal, mondjuk, akkor ő is fölveszi, akkor a gyerek már azt kapja, hogy Szűcs Kovács kis bajor Géza? Igen. És akkor oda fogunk jutni, mint a dél-amerikai országokban, igen, hogy 3,5 kilométer lesz ma a gyereknek a neve. Tehát ezt nem feltétlenül igen, értem. Antonio Carlos López Suárez y Casagrande, ez védő. Igen. Lői Márta Sekfej, nem félek sem tőled, sem a pincsiktől. Ja. Igen. Ja. És ez még csak az első sor volt. Igen. És én még egy picit rage-elni szeretnék. Na mondjad. Van ugyanis... Egy Edge of Paradise nevű amerikai csapat. Jaj! Istenem! Akiknek most... A következő évezred robzanak, nem? Várjál, akiknek most ősszel jön ki The Unknown címmel a Frontiersnél a negyedik lemezük. Na most azt hagyjuk, hogy egy kibaszott diamant kópia az egész. Vagy a diamant az ő kópiájuk, ezt nem tudom, ez a tyúk vagy a tojás esete, ezt majd aki akarja visszafejti. Kurvára még az énekesnőnek a... Az orgánuma is tök hasonló. Az hagyján, de olyan arcok dolgoztak a lemezen, mint Howard Benson csúcsproducer, Hellstorm, Cedar, Stone, Blackstone Cherry, meg még sokan mások, és két olyan illusztrius hangmérnök, mint a Three Days Grace mellől ismerős Neil Sanderson és Mike Plotnikov bábáskodtak az anyag megszületésénél. És amikor egy Benson kaliberű producer azt mondja egy ilyen, hogy fogalmazzak szépen, ilyen tucat kópia fosról. Igen. Hogy modern metal klasszikust alkottunk, elmentek ti a picsába, hogy egy ilyen kaliberű producernek ne legyen fogalma arról, hogy mi a metal klasszikus, és az meg megint más kérdés, hogy a nagy dumák ellenére úgy látszik arra már nem maradt pénz, hogy egy normális vágót szerződtessenek a kliphez, aki képes a dobos kezét akkor bevágni, amikor üt, és nem akkor hallod a pergőt, amikor itt van a dobos keze. Igen. Ez 85-ben még elment. Se. Az image klippek fénykorában akkor se, de nagyjából. Se. 2021-ben a hány evetitre hányság mintapéldája. Csak mondom. Így. Igen.
Tehát itt az Edge of Paradise az életben nem fogunk beszélni, a Diamantról se beszéltünk, mert annyira a teljes lemeznek nem lett jó, meg nem is fért be ebből kifolyólag, mert hogyha olyan hú meg halett volna, akkor azt mondjuk, de túl azó, hogy csorgatjuk a járunkat a Diamantra, zeneileg nem találtuk annyira izgalmasnak, hogy beszéljünk róla, de aki akarja, hallgasson rá, mert jó. Viszont erről meg végképp nem fogunk beszélni, ezek itt elásták magunkat, meg ez a Howard Benson nevű figura is, ha meglátom is. Valahol, kiröhögöm majd, valószínűleg, ha meglátom valahol a nevét, hogy milyen lemezzel foglalkozott, és ahhoz a lemez, az lehet, hogy már úgyis fogok hozzáállni. Na, megint egy dilettáns. Igen. Csak írjét sem akartam picit a végén ezen az anomálián, amit felfedeztem, hogy... Most, hogy ilyen szűk egy órába. Geci! Szűk egy órába belefértünk. Bármihez szóljatok hozzám így, nyomja ha, a lelketeket. Ha bírtátok együtt a helyetekbe. Igen, hogyha bármiről nem ejtettünk szót. Ami kizárt dolog. Igen. De egyébként még mindig sehol nem vagyunk az Otherworld-höz képest, mert ugye nekik a Reflektor című ilyen hétösszegző játék és filmhírek, inkább játékhírek, az olyan 3 óra körül szokott megállni, de az mondjuk egy live adás, tehát az nem kell szerkeszteni meg semmi, és ott mindenre kitérnek mindig, imádom egyébként, nagyon jó a Zoli meg a Balázs, amit lenyomnak. Igen. Úgyhogy... Ha ezt látjátok, hétfőn sikerült, megvágnom egy nap alatt az egyórát, ha nem, akkor nem. Akkor majd jön, igen. Na mindegy, szóval ezek voltunk mára, ja. Bármi van, szóljatok, küldjetek, bármi van. Ja, és bocsánat, szóval, hogy nagyon fontos, hogy igen, tisztában vagyunk bele, hogy egy-két videónk eltűnt. Igen. Nagy valószínűséggel kicsit feltörtek minket. A biztonsági részét orvosoltuk, a videók visszaállításán dolgozunk, nyugodjon meg mindenki, rajta vagyunk az ügyön, amit tudunk, megteszünk érte. Ez csak így zárójelben a végére. Igen, és köszönjük, hogy szóltatok így és jeleztétek. Így van, köszönjük. Működik a fülelő kis közössége ismét, és ez jó. Így van. Írjál, iratkozzál, közösségeskedjél, vagy közösködjél, vagy mi az, nem tudom, nem jutott most. Közösködjél. Másnapos vagyok, bazd meg még mindig, egy óra alatt nem múlt el az a gond. Írjál, iratkozzál, igyá meg valamit. Írjál, iratkozzál, másnapoljál. Írjál, iratkozzál, rendelj égi rossztálat. Igen. Például az amit ma megtehetsz, ne halazd másnapra. Amit ma megihatsz, ne halazd másnapra. Így. Hú, de ocs meg. Na, jó van, szevasztok. Sziasztok. 6 és 2/3 oldalból, 5 és 2/3 oldal. 5 és 2/3? Igen. Azzal már országot lehet vezetni. Jaj! A kurva anyád! Így, mondd meg neki! Megmondom! Ja, tudom, már Ctrl Shift János. Igen, így, van, valóban így. Idén indult volna útra a... Na ezt még egyszer elkezdem mezni. Nekem kell vigyázni. Azért, mint a műpa, csak sok kaszak. Azért megnézem, hogy továbbra is vesz-e, és vesz. Miért ne veszne? Hát mit tudom én. Jó. Volt már olyan. Volt. De akkor, akkor sikerült ráhúznom a fém részt a bekapcsoló gombra, és kikapcsol. Ja, igen. Ja. Ó, kasza, Tibi, ó, Tibi, kasza, metélye, rózsdás kapa.